Lehet, hogy nem figyeltem egyébként a szövegre, hogy mit írt ki pontosan. Anthony? Mindegy végül is. Majd kiderül. Sürgősségére jön be a csaj. Nem tudom, miért jöttünk ide. Hello, I'm looking for Anne Shepard's room. Anne. Please sign the visitor's book. Írjuk alá a könyvet, természetesen. Are you a member of the family? Yeah, you could say that. Oh, she'll be pleased to have a visitor. No one ever comes to see her. With the Alzheimer's, she has trouble remembering things, but it'll still please her. You know. Magát? Okay. It's room 19 at the end of the corridor. Okay, 19-es szoba. Hát akkor irány a 19-es szoba. Ez az a levendula? Talán. 14. Jobb oldalon lesz 17-19. Ja. Lássuk. Hello, Mrs. Shepard. Is it time for my pills already? Ez az anyjuk No, volt? Mrs. Shepard, They're never on time with my pills. I don't know what they do here. In the other hospital, they were always on time. But here... I came to talk about your son, Mrs. Shepard. My son? I have no son. Azt mondja, hogy nincs fia. Van baj. You had a son named John, and John had a twin brother. Do you have my pills? It's time for my pills. Ajajajaj. Try to remember, Mrs. Shepard. John's twin brother was placed with a foster family after the accident. What was the name of Mi the volt a foster nevelő family? család neve? I asked them for a television, you know. They said I didn't have enough money. It's a pity. I'm fond of television. Nem kap tévé, nem nagyon válaszol. Your other son, Mrs. Shepard, John's twin brother. What was his name? What other son? I have no other son. I never had any children. Ott egy origami. Ott egy origami. I know what happened at Carnaby Square. Do you remember? Carnaby Square. I think I used to live there a long time ago. We didn't have much money at the time, you know. We had to make do with very little. Nem nagyon találok semmit. Do you remember John? My Johnny. He is a good little boy, you know. I think your son is in trouble, Mrs. Shepard. He's done some terrible things. I need to find him. Do you understand? Terrible things you're telling me. He never came to see me, can you believe it? In 10 years, never. No one forgets their mother, do they? Ennek semmi nincs itt a szobába. Mrs. Shepard, your son may be linked to a series of murders. Perhaps you have some information that could help the investigation. Are you a new nurse? Where are my pills? Nem nagyon jutunk előre a beszélgetésben. Hoppá. Ott az origamia. Csak nem át ezt az irányítást komolyan.
Hajtogatunk? I love origami, but that's not my favorite one. Na, ez nem a kedvence. Nem ez lett volna a megoldás. Meg kell találnunk a kedvencét. Kolibri. Kutya. Béka. Hajtogassunk békát. Békát hajtogatunk a néninek. I love origami, but that's not my favorite one. Hát úgy látom, hogy akkor kolibrit fogunk hajtogatni. Kolibrit. Az olyan szimpatikusnak néz ki. I love origami, but that's not my favorite one. Hogy pukkanna el a ezé. Ez már volt. Ne erre nézzé. Hát ezt nem hiszem el. Az irányítás borzasztó. Kutyát fogunk hajtogatni. Na, sikerül. Oh, you know how to do these little dogs too. My children loved origami. Na, I taught gyerekek them how to do it. szerették. Tehát tud origamizni. He always wanted to call them Max. Max, Max, Max. All dogs with the same name. Aha. I was wasting my time telling him they couldn't all have the same name. Igen, de John But már he always meghalt. wanted his paper dogs Max. It's funny, isn't it? Oké. Hagyjuk beszélni. Még hajtogatunk? Nem hajtogatunk többet. Gépet nem tudjuk kikapcsolni. Nézzük tovább. Did you make these origami figures? My little paper animals. They played with them for hours. I showed my boys how to make them, you know. A fiúknak, Yes, your tehát több boys, Mrs. Shepherd. John and... what was your other son's name again? My other son? I only had one son. My little Johnny. Na most meg egy fia van. Elég fárasztó, nem? You don't seem to get many flowers, Mrs. Shepherd. No, but I love them. My son knows that I love flowers. I know he'll bring me some. Szagok. Oké, kimegyünk virágért. Hozunk virágot. Úgy látom, hogy a néni az valóban kicsit kihagyásos, de azt a virágot most megszerezzük és odarakjuk a ezért néni mellé.
Hogy riszálja magát a kis csaj. Does Mrs. Shepherd ever talk about her past? It's not all very clear to her now. Sometimes she'll remember the oddest things, though. I suppose if she sees something that reminds her of her past. Ad segédletet. Oké, látogató. Does she get many visitors? She's been here for 10 years and you're the first. 10 év után ez az első. Did she ever mention her sons? Sons? Well, she often mentions John. I think John he drowned. emlegeti, aki megfulladt. Does she ever talk about her other son? I didn't know she had another one. I've never heard her mention it. Oké, tőle se tudtunk meg Sometimes, többet. if you show her things, it seems to trigger a memory from her past. You might get it to remember. Thanks for the advice. Oké. Ide jövünk. Ide jövünk. Talán emlékszik a virág What a alapján. lovely orchid. My sons loved orchids. We used to grow them in the back. When Most a John John died, meghalt, I laid orchids on orchideát his tett a grave. sírjára. Hát nem ezt akartam. Kezdjük előről. Ott a 2 gyerek. Are these your children, Mrs. Shepherd? John and his brother? Is that them? They're good little boys. Their Az father apjuk never nem looked after vigyázott them. rá, jó? Még mindig Always próbálom drinking. kinyomozni, hogy mi van. They didn't have an easy life, you know. Nem volt könnyű életük. Ez tök jó. I cried when they told me. I'd already lost one of my children, and now they were taking away another one, you understand? The foster family, Mrs. Shepherd. What was the name of the foster family that adopted John's brother? Kik fogadták They were örökbe? really very nice people. I met them, you know. In the beginning, I used to go and see my little boy. Ha Then I meglátogatta a got kisfiát, sick and I couldn't go aztán any beteg lett longer. és már nem tudott elmenni, Perhaps he thought I'd forgotten és him. talán azt hiszi, hogy megfeledkezett He róla. must have thought I didn't love him anymore. Aha, tehát a gyilkosunk szeretet His name, hiányos Mrs. volt. Shepherd. What was his name? But I loved him. If you only knew how much I missed him. Please, Anne. His name. What was his name? Na? Come closer. Na, a fülünkbe suttogja? Hogy nem árulja el soha? Ez degenyó! Degenyó a játék! Ez degenyó a... Ne csináld már ezt velem! A csaj az nagyon morcinak tűnik. Hát de ne csináld már ezt velem, hogy nem árulod el, hogy ki a gyilkos. Na. Töltőképernyőn vagyunk. Szóval elárulta a csajnak, hogy hívták a másik Shepherd fiút. Mit nyomozunk ezerre. There has to be a goddamn clue somewhere. It's probably staring me in the face. This kid's gonna die, and I'm going around in circles! Úgy látom, hogy egy kicsit problémás a csávó, meg tikkel. All packed up and ready to go? What are you talking about? The investigation's over. We know who did it. We no longer need your services anymore, Norman. So you can ride your files all the way back to Washington. I'd be lying if I said I was gonna miss you.
Továbbra is azt mondom, The hogy nem... investigation isn't over. You have absolutely nothing on Mars. Mars is guilty. Case closed. Anyway, it's no concern of yours now. You're off the case. So pack up and fuck off. Úgy látom, hogy a rendőrörsön kidobták őket a francba. You are an unbalanced, psychopathic asshole. Ó, ráteszem a kezem, mint pofoszkodás lesz. I'll take that as a compliment. Honestly, I don't give a shit what you think. I found the origami killer. Everyone's happy. End of story. Have a nice trip back, Norman. Azt hittem pofoszkodás lesz. Nem nyomtam semmit, skacok. The killer's name is here. Somewhere in this data. I just have to find it. Find it before it's too late. Okay. Oh, one last thing, sir. You should be careful not to overindulge in you know what. It can be dangerous. Very dangerous. It'll end up killing you if you're not careful. A végén megöl minket, ha nem vigyázunk. Oké. Emlékszünk rá, hogy nem kéne drogozni. Oké, akták. The killer is white, age between 30 and 45. Profilozunk. He is intelligent, calm, and determined. An organized type. He has a car. He's probably employed, but his work allows him free time. Szabadidős tevékenysége van. Tehát, hogy van valami melója, geoanalízis. Nincs adat. Nem tudom, hogy most találunk-e valamit itt. Nem igazán. Oké, nyomok. Ari was in record mode when I was fighting with the killer. Perhaps there's something on it. Aha. Elemezzük a gyilkost. Ja, hogy nekem kell a videót elemezni. Értem. Most látnom kéne valamit? Megpróbál minket lekardozni, igen. Oké.
Találunk valamit? Ezen elemezhetünk valamit? The sword was already in Paco's office. It's got nothing to do with the killer. Értem. Kéne látnom vajon. Gold watch. I'm sure I've seen this before somewhere. Aranyóra. Aha. Mondd, a rendőr. Tehát valamelyik rendőr a gyilkos. The watch they give for promotions to lieutenant. The killer is a cop. Semmi. Az a karról. Ja. Oké. Nézzük tovább. Nem ez? Ez a kérdőjel. Looks like the killer is a cop. Carter Blake! That would explain the dead-end investigation and his desire to frame Ethan Mars. Nem, még azért nem vagyok benne biztos, hogy nem a rendőrfőnök volt. Two receipts from the same gas station. Might be near the killer's home. Igen, geoanalízis. The killer lives in this zone. 342 people live around there. Not good enough. Gotta find a means of identifying the killer more precisely. Oké, ez már valami. The gun the killer left at the Blue Lagoon. Perhaps there's some way of tracing its history. Hát azt elemezni kéne azt a pisztolyt, eléggé. Impounded in a police case 5 years ago. The gun is still supposed to be in police custody. Rendőrségi raktárban kéne lenni. If not a cop. Oké. Mit tudunk elemezni ezen? Nem lehet analizálni, igen. Geoanalízis. Egy rendőr. There's only one cop in that geoprofiling zone. Gotcha. És ez ki? He owns a warehouse on the docks. If I'm wrong, Sean Mars is dead. Akkor most megyünk a raktárhoz. Nem tudjuk, hogy hova megyünk, de azt tudjuk, hogy melyik rendőr a gyilkos.
Let me stay with you, Scott. I don't want to go. Look, it'll only take a couple of days. Long enough to get this resolved. I can't just wait while you confront my son's Csajt el killer. akarjuk küldeni. It's the only way, Lauren. Trust me. Now go stay with your mother for a few days, and I'll come and get you when this is all over. Tell me who the origami killer is. I want to know who killed my son. Listen, when I'm done, I'll tell you everything I know. I promise. Oké. Itt... Aha. Ezek is összemelegedtek, úgy látom. Olyan semmilyen az arcvonás. Oké. Na, szóval a gyerekek itt. És akkor most mi történt régen? Mert hogy ki volt a gyerek? És kiderül a történet. Nem tudom, merre megyünk. Gotta find someone. The water's still rising. John won't be able to hang on for long. Aha. Csak oda be kéne jutnom az autóhoz. Aha, itt most legalább a nézeten nem tudok sokat változtatni, úgyhogy látom, erre nem lehet menni, akkor marad az egy irány. Egy irányba megyünk, és kiderül, hogy mit kell csinálni tulajdonképpen. Ilyen szépiában nézem a játékot tulajdonképpen. Nem nagyon tudom, hogy hova futunk. Ja, a részeg apuhoz. Értem. A részeges nem belül. De részegnek tűnik. Dad, it's John! He found your bike! He's Get out of here, you little pet! Leave me alone! You gotta come, Dad! Come on! John's gonna die! John's gonna die! Well, that'll be one less greedy mouth to feed, won't it? Go away! Please, Dad! I'm begging you! John's gonna die! John's gonna die, Dad! What did I tell ya? Scrap! Gyerek odafutott az apjához, hogy segítsen neki. Apu meg csak ivott orhideát. I tried, John. I really tried. But he wouldn't come. Please don't die, John. Please. A kezei között fullad meg? Don't forget about my Scotty. Scott. Ő a testvér. Mondjuk nem tudom, hogy lehet megfulladva beszélni, de... Hát, csúnya trauma ez is. Jó, furcsán tartja a lábát ma. De durva a történet is. Rágyújt? Nem értem, mi? Gyufát dobál a kukába, vagy mi?
De eléget mindent? Hogy a magánnyomozó Scottnak hívják? Magánnyomozó lenne a... Mindent eléget? Hát ez tulajdonképpen... Ez nekem fura. Az a baja, hogy megszerette őket. Hát már mint a csajt. Aha. Ezéket... Oké. Jó, hát nagy darab és tud verekedni végül, és simán. Csak olyan fura. Ez olyan... Jó, én értem, hogy a... Ja, hogy ő ütötte le. Aha. Így azért már magyarázható. Aha. Így azért kezdenek összeállni a dolgok, de hát ez... Úgy látom, hogy már lebukott, vagy mi, szóval tudják. Vagy nem. Hát mit csinál a csaj az infóval, mert ugye ez a kérdés. De a rendőr is tudja már, a csaj is tudja már, elvileg. Figyeld már a kis újságíró csaj! And lost your touch, girl. A kis ügyes. Kinyírta magát a faszi? There must be something that'll tell me where Sean Mars is. Igen, Scott Shelby a magánnyomozó. Oké. Hát itt már sok mindent nem találsz, azt hiszem. Itt a kuka. That's where the smell of burning comes from. Evidence going up in smoke. Cop's uniform. Always trust a cop. That's why children went with him. He was dressed as a cop. A rendőrnek volt öltözve, és azért mentek el vele. Értem.
Azt megnézted, hogy egyedül vagy a kégliben? Ezt nem néztük meg, mi? Hát nem nagyon találunk semmit itt a lakásban egyenlőre, de nem jelent semmit. Sehol semmi? Nem hibázott? Biztos? Tényleg ennyire hibátlanul? Nem tudom, hogy mit talál, őszinte leszek. He used to be a cop. Probably knew Pontosan exactly tudja, how an hogy megy egy investigation would be nyomozás. carried out. Igen. Pisztoly, oké. Ezzel nem jutunk előrébb. Ott a másik fiókban az egy... Jól emlékszem, akkor piás üveg. Asztma gyógyszer. Értem én. I'll go through it room by room, but there's bound to be some kind of clue. Gotta be fast. He could come back anytime. Értem, ha minden nyomot megtaláltunk, majd visszaér és lesz pofoszkodás. Jó van. Szekrény. Rejtett szoba. Oké. Orchidea ültetvény, oké. Régi írógéppel. Sok origamival. Tehát, hogy amikor a szülők hazaértek a templomból, mindenkinek eltűnt a gyereke, keresték őket, sírtak és könyörögtek. A gyerekek, akiket sohasem találtak. Oké. Sean Mars. Oh, the lunatic's been watching him drown. But it's some kind of a well filling up with rain, slowly drowning him. There's not much time left. There. Shit, it needs a password. Mi a jelszó? Origami, John, eső vagy orchidea? Szerintem John. Nem. Shepard. Max. Got it. Okay. Max. The name John gave to his paper dogs when he was a child. What the hell is that? An address. It's gotta be where Sean Mars is. Hurry. There's no time to lose.
Megvan a címünk. Oké. De nem ezt akartam, hanem azt. This is where he cultivated the orchids that he left on the chest of his victims. Ja. Van egy kis baj. Csak So you found my little secret? It's over, Scott. All those children killed just to find a father capable of saving his son? Shut up! You don't understand. There's one child left. There might still be time to save him. Let him go. Do what your father couldn't do. Úgy érzem, nem. Get in there. Oké. Telefon. Három. Rádió. Hát ez nem nyert hangszórót. Ha valami gáz jön befelé. Szökési terv kénes kacok. De gyorsan. Átütjük a falat. Oké. Átértünk a fürdőszobába, vagy a szomszédba vajon? Én felgyújtotta a kéglit. Az igen. Arra nem menj. Na, ne térnázzál nekem. Ezek a gombnyomogatások, ezek nekem nagyon jól állnak. Azt kell mondjam nektek. Hűha! It's way too high. I'll kill myself if I jump. I gotta find something else. Kiutat kell találni, hát akkor 3. Anyádat, milyen gombokat kell itt nyomkodnom? Oké. Oké. Konyha. Az pedig ott. Az nem fog menni.
De bénás, haló. Oké. Hűtőbe be. Talán a robbanástól megvéd. Atomrobbanástól is üstőbe bújjunk, nem? Kijutottunk. Wow! Volt nálunk mobil? I know where Sean Mars is. I've got to call that FBI guy Jaden. He's the only one I can trust. He'll be able to save him. Jaden kell hívni. Persze. My name is Madison Page. You don't know me. I'm a journalist. We don't have much time, so listen carefully. Ethan Mars is innocent. The killer's name is Scott Shelby. Sean Mars is at 852 Theodore Roosevelt Road. You got all that? Wait, I know this already. I'm on my way to the warehouse. I gotta go. Ezeket már tudja. Jó. Most mi is megyünk oda? Oké. Kemények vagyunk, túléltünk egy robbanást a hűtőben, gyerekek. Ki akartak írni. És ezek után motorra ülünk és elmegyünk. Hát beszarsz. Hát a kemények vagyunk, csoki nyúl, ez ehhez nem kifejezés. Úgy érzem. Nagyon komoly. És most a kisfiúval fogunk játszani végre? Mi hamarabb érünk oda? Miénk az irányítás? Rácsok, ott vannak. Ott van a kisfiú középen, az tuti. Sean? Sean, hang on! I'll get you out! Did you find Sean Mars? He's stuck in the well. He's drowning. Quick, help me get him out of here! Ajaj! Úgy látom, hogy agresszív a bácsi. Az hova megy? Gyors gombok jönnek. Oké. Az a csaj menekül. Holy Christ. Hang on, kid. I'll get you out of there. Hogy szedik ki? Azt ő rázza. Szétlőttük a lakatot? Azt kezdhettük volna korábban is.
Igen, úgy látom, hogy a gyerek közben ott elájult. Na, talán újraéleszthető. Shit, he's not breathing. He's not breathing. Stay alive, stay alive. Oké, az meglőtt minket. Én nem érzem úgy, hogy olyan jól tudnánk menekülni előle, de csak mindegy, merre megyünk szerintem. Ha csak nem zsákutca, persze. Nem tudom, merre kell menni. Kifogyott. Jó, nem sikerült jó gombot nyomnom. Ajaj, nem hiszem, hogy abból túl sokat fogunk menekülni. Én nyomom, én nagyon nyomom neki. De hát szerintem utalér, ha így haladunk legalábbis. Átmegy az üvegen, hát az... Azt egy kicsit újra kéne éleszteni, nem? Halló? Come on, breathe. Breathe. Élesszük újra. Még egy kicsit kell pumpálni. Na igen. Na? Oh, you're okay, Sean. Na. You're okay. Gyerek megmentve. You're safe now. You're safe. Oké. És a csaj még az életéért kell, hogy küzdjön. Markolót kell irányítani? Úgy látom. Itt még van baj. Elég kicsi a túlélés esélye, ha nem kapunk segítséget. Hű, bazd meg! Hát, ezt túlélni nem lesz egyszerű. Ugorj be a vízbe alóra, haló! Aha. Oké. Pár lövés már kapott a csávó egyébként, amikor bement a magánnyomozóként a gazdaghoz, de hát nem nagyon akarta meghalni magát eddig. Most talán. Most talán meghalt a... Ezért csajt megpróbáljuk megmenteni. Én azon a kiugronot összecsokiznám magam 16-szor kb. Annyira tériszonyos lennék, mint állat. Azért kemény. There was
was general relief this morning when the police announced that they had found Sean Mars alive more than 4 days after his disappearance. Mars had been imprisoned in a well by the man known as the Origami Killer. The successful resolution of this case was made possible only by the bravery and tenacity of Norman Jayden, an FBI profiler brought in to help local police. State-of-the-art technology and his own investigator's flair allowed him to track down the killer. Our main headline today: it is reported that the police have identified the man thought to be the Origami Killer. Scott Shelby, 48, is a former police lieutenant who claimed to be a private eye hired by the families of the killer's victims. Shelby was killed during a massive police operation, but further details have not yet been released to the public. Jaj, de most menj el internet! Haló, internet, na most menj el, amikor a lényeg van. Dobálja a képkockákat el. Hát ezt nem hiszem el, hogy a végére pont. You're free to go. Jó, elengedik a aput. Sean has been waiting to see Kérlek, you for internet, weeks. maradj működő. I thought you might like him to be here as soon as you got out. Nem értem, hogy mi történt, de nagyon elszálltam egy kicsit. Remélem, hogy élvezhető maradt nektek még. Ethan, I'm sorry. Bocsánatot kér anyu. Megvan a gyerek. Promise you'll never leave me again, Dad. Nem hagylak el többet. Eddig se hagytalak el. I never will again. Igen. Our next guest is rumored to be about to receive a Pulitzer Prize for her remarkable series of investigative articles about the Origami Killer case, showing incredible courage and daring intervention led to the arrest of the country's most wanted criminal and saved the life of a little boy. This evening, I welcome a woman who might well be the true definition of a heroine for the ages, Madison Page. Good evening. Korunk hőse. To talk with us. Now, you've been described as being both determined and tenacious. Two qualities, no doubt, that were needed to see you through the dark hours of this unbelievable story. Were you afraid at any time? Féltünk-e? Jó, hát megjelent a könyve. De az nem derül ki, hogy ezt akarta-e a áldozatok, vagy bárki. Thank you, Miss Page. I really admire you for what you've done. Thank you. For John, Ki jön hozzá? Johnnak. We need more journalists like you, Miss Page. It's a good thing you were there to catch that bastard. Nem én kaptam el a szemetet, hanem a... What's your name? Vincent. Excellent investigation, Miss Page. You are one brave lady. You deserve a better adversary. Jobb ellenfelet, valakit, aki vadabb. Hopp, és elment. Jobb ellenfelet ezért akarnak a csajnak adni. Jó, hát itt gondolom egy ilyen lehetséges folytatás. Megint talk show. Our guest today is on the cover of today's World magazine this week and has been hailed by the whole nation as a new hero for our times. Astonishingly, he almost single-handedly ended the sinister series of killings by the man known as the Origami Killer and saved the life of young Sean Mars. His determination, courage, and intelligence have won our admiration. Norman Jayden. Fura, hogy egy FBI ügynökbe megy egyébként. De mindegy, hát itt ez ilyen lezárósnak tűnik. Na és mi ez a nagy sötét? A drog.
Lehúzza a budin végre? Mert a drog rossz, értem? FBI iroda. És mit néz a csávó, vagy mi van? Lehet, hogy összejátszott valaki még a rendőrrel? Csak játszott. Titkosított akták. Aha, kezd bekattanni. Értem. Van baj. Ott azért úgy van probléma. És ott áll a csaj egyedül. Gyerek sírjánál. You killed my son, Scott. Igen. Megölte a fiát. Were you thinking about that when you held me in your arms? I don't know why you did all this. Ő nem érte, hogy miért tette ezt, de... Nothing can justify it anyway. Nyilván nem tudja ezt semmi igazolni, se ez evidens. I feel nothing but contempt for you. Nothing but contempt. Sejthető volt, hogy nem fogják szeretni. Engem az is meglep, hogy sírkövet kapott. I want to see them again. I'm a father too. Elment a metőnk. Hát ez csodálatos. Ez valami fantasztikus. Nem tudom, hogy átmegye bármi, de szerintem nem. Mondjuk itt már csak stáblista van. Remek. Nem fontos, hogy visszajöjjön az internet végül, és tényleg. Vége főcímmel. Nem tudom, hogy átmegye bármennyi belőle. Bele van a tököm odafonékkal. Pedig tök jó kis táblista van. Próbálom követni, de ez inkább csak ilyen valós táblistának tűnik nekem. Nem tudom, hogy mennyi megy át nektek, ha átmegy valamennyi. Remélem, hogy megy. De esetre én azt mondom, hogy maga a történet szerintem tök jó volt. Tehát ez egy ilyen faszakis nyomozás volt. Hát igen, a csaj. Azért az durva, hogy a megbízott magánnyomozó önmaga után nyomozott a szülőknek. Hát jó.